Sziasztok! Ebben a videóban a Diyu D3F elektromos biciklit fogom kipróbálni és bemutatni. Ez egy viszonylag alacsony áru, 14 colos kerekű kis bringa. Az elmúlt pár napban elég sokat mentem vele, különböző útviszonyok között, úgyhogy nem a levegőbe beszélek. Ez egy nagyon egyszerű szerkezet, nincs váltója, ami egyben előny az egyszerű használat miatt, de hátrány is, ha például egy meredekebb emelkedőn kell felmenni, vagy ha nagyobb sebességgel haladnál. Bár 20 km/h felett a kis kerekek és a keskeny kormány miatt amúgy is kicsit bizonytalan, de nem is ez a terepe. Ez a bicikli a városi szaladgálásra való. Például ideális lehet, ha elviszed a nyaralásra, hiszen a lehajtható kormány és a kisméret miatt könnyen befér az autó csomagtartójába, de például egy P+R parkolóban lerakott kocsitól a munkahelyig is ideális lehet. A súlya 20 kg, ami a méretéhez képest elég sok, de még kezelhető. Valószínűleg azért nem könnyebb, mert az alumínium váza nagyon masszív, így a teherbírása 120 kg. A könnyű szállíthatóságot szolgálják a behajtható pedálok is. A 10 amperes akkumulátort a vázban lévő dobozban helyezték el. Sajnos az aksi nem kivehető, így a töltéshez vagy a téli tároláshoz nem lehet bevinni a lakásba. Persze, ha amúgy is bent tartod a biciklit, akkor ez nem hátrány. Ahhoz képest, hogy milyen kicsi az egész bicikli, kényelmesen lehet ülni rajta, az ülés egész komfortos és a kormány távolsága is megfelelő. Az egyszerűség a kezelőszerveknél is megjelenik, kijelző nincs, az akku töltöttségét 4 kis LED mutatja. Bal oldalon van a kibekapcsoló gomb, jobb oldalon pedig a tempomat gombja, ezt benyomva tartja a sebességet. A hajtása nem nyomatékszenzoros, vagyis azt nem veszi figyelembe, hogy milyen erősen tekersz, csak azt, hogy forog a pedál, és ilyenkor ráadja a teljes hajtást. A jobb oldali markolat egyben a motorokhoz hasonlóan gázkarként is működik, mivel ez a bicikli pedálozás nélkül csak elektromos hajtással is tud haladni, így a hajtás erőssége is szabályozható. A 250 wattos motor ereje síkúton kb. 15-20 km/h elég, nagyobb emelkedőn be kell segíteni a pedálokkal. A jobb oldali gomb hosszabb nyomvatartásával lehet a beépített és egész jó fényerejű első lámpát fel kapcsolni. Mivel a lámpa nem fordul a kerékkel együtt, így nem mindig teljesen oda világít, ahová kellene. Hátra sajnos csak egy kis utólag felrakható, elemes műanyag lámpácska jutott. Amúgy elég biztonságos, dupla kartondobozban érkezett, és az összeszerelése is egyszerű volt. Az aksi teljes feltöltése 5-6 órát vesz igénybe, de kb. 80%-os töltöttséggel érkezett a dobozban. A gyártó 35-40 km-es hatótávot ígér egy feltöltéssel, hogyha pedálozol. Ha nem, akkor ez inkább 25-30 km, ami még mindig nagyon jó. A maximális sebesség, amit el tudta mérni, kb. 23-25 km/h, de ehhez már nagyon gyorsan kell pörögnie a lábaknak. A 250 wattos motor a hátsó kerékagyban van. Az EU-s szabályokban ekkora teljesítményig minősül biciklinek a jármű, így ez emiatt előnyös. Elől és hátul is 160 mm-es mechanikus tárcsafékek vannak bőven elégséges fékerővel. Mindkét fékkarnál egy kapcsoló is található, ami a fékezéssel egy időben lekapcsolja az elektromos hajtást is. Arra érdemes figyelni, hogy a bal oldali kar működteti a hátsó, a jobb oldali az első féket. A váz formája és a mat fekete szín nekem tetszik, és az is jó, hogy a kábeleket a váz belsejében vezették el. Mivel nincsenek teleszkópjai, így terepen és kavicsos úton nem igazán kényelmes, de nem is odavaló. Nyilván esőben nem biciklizik az ember, ha nem muszáj, de ha mégis úgy alakul, elől és hátul is van egy kis műanyag sárvédő. A hatásosságukat szerencsére eddig nem kellett kipróbálnom. A hátsó kerék mellett felszerelt kitámasztó elég stabil és pont megfelelő hosszúságú. A használt anyagok és az összeszerelés minősége is teljesen jónak tűnik.
talán azt kivéve, hogy az aksi rázósabb úton zörög a helyén. Egy következő videóban lehet, hogy szétszedem majd, és megnézzük, mit lehet tenni ez ellen. És hogy ajánlom-e? Amennyiben egy egyszerű, könnyen szállítható, kisméretű elektromos biciklire vágysz, akkor igen. Nyilván egy Balaton körüli biciklitúrára én sem ezzel mennék, de nem is erre való. Városi szaladgálásra viszont szerintem nagyon megfelel. Amennyiben tetszik, berakom a linkjét a videó leírásába, ott meg lehet nézni és meg is lehet venni közvetlenül a gyártótól. Nos, mára ennyi, remélem ez a videó is hasznos volt a számotokra. Ha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!